Na szóval, ez egy bemutató lenne, ez egy 950-es Ego T nem tudom hányas, azt hiszem CL6, nem mindegy. Ez meg egy Evold, egy Kangertech gyártmány, szar kínai mind a kettő, de füstöt adják. Felső rész nem olyan jó. Na, Melyik a legítéte? itt ezt mutatom meg nektek, itt a menet elég kínai. Itt tele van likiddel, mindegy. Lement a székely. Ez meg egy CL4-es felső rész, tele karccal, meg minden szar. Mindegy, ez meg egy ugyanolyan, csak ez újabb, ez egy újabb módú. Kussolj már, meg. Szóval, hát ez úgy működik, hogy ebbe a kis szálba itt be van vezetve egy drót, ami mikor hevül, akkor... Süssed a szalmapittyókát. Na, ez amikor hevül, akkor ezek a kis üvegszál cuccok felszívták a likidet, nem lehet látni. És ez képezi a gőzt. Szóval az aksiról annyit tudni, hogy ez egy 1100-as aksi, kb. 4-5 napig tartja töltés nélkül, és hát lekapott a festék. Csak 3 videót van fent, te hallod? Ez meg egy Te mit csinálsz az elektromosommal? Adod vissza? 950-es kussolás. Na mennyit adtál érte? Add vissza! Add vissza!